Most még esély van, akkor amikor féltávnál vagyunk. Kati itt előttünk a 7-es álláson, fantasztikus tempóban. Zsófi a 8-ason, Alice pedig a 9-esen. És Alice szép lassacskán közelít az ifjúsághoz. Ő egyelőre a harmadik, Szabadon Zsófi a 14-esen. A 4., aztán Bende Zsófia és Szekrami Mártja. Jön a Szeged, ez természetesen Alice-nak szól. Zsófia is próbál Alice-dal menni, ők vannak a harmadik, 4. helyen. Lídia egyelőre biztos második, a 6-os álláson. Szabó Kati pedig magabiztosan hajt. 750 méteren belül vagyunk már. Lídia és Alice óriási harca a harmadik helyért. Picit változik a helyzet, Alice a harmadik, Zsófia a 4. helyre kerül most, Szabó Kati és Verőci Lídia pedig a 7-es és a 6-os álláson egyenlőre az első és a második helyen. Az utolsó 500 méter. Gyerünk Lídia, gyerünk gyerekek! Ez az! Nézzük Alice-t! Alice a harmadik helyen. Zsófia próbál meg fölmenni rá. Gyerünk Alice, gyerünk Zsófia, gyerünk! Az 5-ösön Brigitta hajt. Ő egyenlőre csak az 5. helyen. De nagyon szorosan ott van. Alice csukott szemekkel a ritmus próbálja meg tartani, és természetesen alá szól a Szeged, egészen más taktikával Zsófia, ő próbálkozik egy egészen másfajta lendületet belevinni. Kati egy picikét visszaesik, Lídia óriási, nagyon jól jön föl a 6-oson, Lídia nagyon jól jön föl. Gyerünk Lídia, gyerünk Kati, ez az Kati, ez az! Nézzük Alice és Zsófia harcát a harmadik helyén. Alice vagy Zsófia, Brigitte 5. helyen, gyakorlatilag nincs veszélyben, és Katalin győzelme sem lesz már veszélyben. Szabó Kati nyerni fog! Még egyet Kati, ez az! Szabó Kati nyer, nézzük Lídia, még egy pici! Lídia a második, és most már nézzük Alice és Zsófia harcát. Egyelőre Alice még mindig a harmadik. Sőt, most már egyre biztosabban Brigitta jön föl, de Brigitta elkésik a hajrával, marad benne, és Zsófia be fog jönni előtte a 4. helyre. És Brigitta lesz az 5. Na de nézzük, hogy Erzsébet a 10-es álláson, Amúgy Erzsi bizony, Erzsébet is bejön, mégpedig ővé lesz a 6. hely. Rékáikat kell most biztatni, ott a 2-es, illetve Szandrát a 13-as álláson. Gyerünk Réka még egy kicsikét, ez az! Aztán Dominika a 12-esen, és Boglárka még az 1-esen. Gyerünk Boglárka, ez az! Figyelem! Elkészülni. Right!
Egyelőre Evelyn, a ferencvárosiak versenyzője kezd a legerősebben. A Herakles bajnokprogram kerettagja ő is, Bledben egyébként 5., illetve 6. helyezést szerzett. Az ifjúsági kupában pedig, ha jól emlékszem, akkor egy második, illetve egy 4. helye volt. Tóth Evelyn a Ferencvárosi evezősorok kitűnősége vezet. Aztán mögötte nagyon-nagyon sűrű a mezőn, hiszen ott van Bege Bianca, Toncsik Judit, a 2-es álláson Horváth Kati, sőt a 7-es álláson Gál Dorottya is. Szinte teljesen együtt a második helyen, ők 4-en. Judit, Bianca, Katalin és Dorottya teljesen együtt. Egyelőre Evelyn az, aki egy kicsikét, nem is kicsit meglépett a mezőnytől. Evelynnek már csak 1200 méterre van, mondhatnám persze azt is, hogy 800 métert már megtett a 2000-ből. Sőt, mire ezt a mondatot befejezem, amire Evelyn már az 1100-as képzeletbeli táblához is elér. Gál Dorottya, Toncsik Judit, Horváth Kati, Bege Bianca, a további sorrend, aztán egy másik Bianca, Bruno Bianca, Kelemen Petra és Máté Nikolic is teljesen együtt. A 3. helyen ők is 3-an. Nagyon érdekes futam tehát. 4-en a második helyen, 3-an a 3. helyen jelenleg. Csak és kizárólag Evelyn van biztonságban. Evelyn közben már bőven féltávon túl. Dorottya kezd erősíteni, Gál Dorottya a 7-es álláson. Ő egyébként az esztergomi evezősök hajós egyletének kitűnősége. És most 900-zal a vége előtt ő van a második helyen. Horváth Kati még egyelőre mindig benne az élmezőny közepén.